Na, sziasztok, akkor ismét egy kis Dragon Age Inquisition szervi. Jön megy kell, mi a fene? Yes? May I ask you about the Chantry? It is difficult to say what becomes of the Chantry now. They have no Templars, no leadership, and no one left who is worthy of succeeding the Divine. It has fallen apart when everyone needs it the most. I ache to think what this will mean in the days to come. What influence does Chancellor Roderick really wield? He's a bureaucrat, responsible for communicating the Divine's will to the rest of the Chantry. Therefore, he's accustomed to the clerics hanging on his every word, hoping his influence will benefit them. Despite that, Roderick is not a bad man. He's frightened, and believes his place is to fill the gap left by Most Holy's death. Some might agree. As far down the chain of command as he is, there is no one left above him. How big a problem could he be? No more than he is already. He sent his message to the College of Clerics. That is the only card he had to play. Dealing with him further only lends him credibility he doesn't deserve. Will the Chantry replace Divine Justinia? They will try. Once the priests withdraw for the Grand Consensus, it is against Chantry law for them to emerge without naming a new Divine. Sometimes it takes days, or weeks, or even months. The problem now is that no clear successor to Justinia exists. All worthy clerics died with her at the conclave. So what happens if they can't agree on someone? Theoretically, they will argue until exhaustion takes them or they see reason. Practically, however, if the Grand Consensus goes on too long, the Chantry will crumble. Any cleric with ambition but little sense will see this as her one chance, and plenty of such clerics exist. We shall see what happens. The Inquisition must act in the meantime. If they do choose a new Divine, will you serve her? That depends on whether she would have me. I am a rebel now, remember? And even if she would, I do not know. It would depend on what type of divine she is. I am no longer in a position to follow blindly, and no new divine could expect such obedience now. Thank you. Do you need something? I'd like to get to know you better. You would? Is that a problem? Not entirely. I'm just curious as to your motivation. Opa, opa. Vagy egy felszólítás, vagy egy nincs érdekű. Is there any harm in us becoming a little closer? Plenty. Is that right? As you wish. My name is Cassandra Pentecost, daughter of the Royal House of Navarra, 78th in line for the Navarran throne. I joined the Seekers of Truth as a young woman, and was with the Order until they withdrew from the Chantry.
I remained as the Divine's right hand, carrying out her order to form the Inquisition. And here we are. That's all there is to know, my lady. You're a member of Navarra's royal family. The Pentaghasts are a very large clan. Half of Cumberland could say the same. Really? No, but it feels that way. I have hundreds of relatives so distant they need charts to prove we're related at all. And they have them. Oh yes. The Pentaghasts value their precious blood like it runs with gold. And you joined the Seekers to get away from them? It was a life worth getting away from. The Pentaghasts are famed for dragon hunting, but few actually pursue the craft. Most are fat and lazy. They pay lip service to the Maker and care only for idle pleasures and past glories. My brother was all that kept me in Navarra. Once he was gone, so was I. Tell me about your brother. I would prefer not to speak of Anthony. Another time, perhaps. You don't seem to like your homeland much. My family polluted it for me. What little I saw of my homeland was through the bars of a gilded cage. My uncle treated me like a porcelain doll to be placed on a shelf and dusted only when necessary. Thus I did not see Navarra, the real Navarra, until much later. By then I realized I knew it not at all. Your uncle? What about your parents? They had the misfortune of taking the wrong side in the second attempt to overthrow King Marcus. The king executed them, but spared my brother and I since we were family, and children at the time. Thus we were raised by my uncle, a mortale Tarsi who preferred the company of his corpses to the living. Your uncle was a mortale Tarsi? A death mage. He still is. My countrymen do not burn the dead, they bury them in special crypts. The mortale Tarsi supervise the crypts, like priests. Uncle Vestalis oversees the grand necropolis. Navarrans spend more time honoring dead relatives than they do with living ones. It is odd to be so fascinated with death and its trappings. I will never understand it. I'll let you get back to work. Subway. Pentegrász család. Navarra. You there. There's a shield in your hand. Block with it. If this man were your enemy, you'd be dead. Lieutenant, don't hold back. The recruits must prepare for a real fight, not a practice one. Yes, Commander. We've received a number of recruits. Locals from Haven and some pilgrims.
None made quite the entrance you did. I just hope I can help. As do we all. It is enough that you would try. I was recruited to the Inquisition in Kirkwall myself. I was there during the Mage Uprising. I saw firsthand the devastation it caused. Sir. Cassandra sought a solution. When she offered me a position, I left the Templars to join her cause. Now it seems we face something far worse. You left the Templars for this. You believe the Inquisition can work? I do. The Chantry lost control of both Templars and Mages. Now they argue over a new Divine while the breach remains. The Inquisition could act when the Chantry cannot. Our followers would be part of that. There's so much we can... Forgive me. I doubt you came here for a lecture. You understand our situation. I appreciate your opinion. Look around. Our people are well organized and committed. Despite what the clerics think, we are in the best position to help. There's still a lot of work ahead. Commander, Sir Ryden has a report on our supply lines. As I was saying. Need something? Can I ask you something, Varric? You want to talk about me? I'm flattered. Also inclined toward extravagant lies. Thanks, Varric. No problem. Joined up. Sarah? She's a nice woman. She'd put your eye out. Never thought the... So, this is it, huh? Oh, no, it's fine, yeah? It's just, I thought it'd be bigger. That would have been hilarious if you were a man, right? Wasted. Anyway, stopping wars should earn more sovereigns than this. Need things back to normal for coins to be flowing again. Another reason the Templars and Mages need to be sat down. It's not just a war between those two. Well, sure, the sky has a hole in it, but I can't put an arrow in that. Well, I have. Doesn't come down. That's weird. And that's the point, right? It's weird and right there, but they still want to punch each other. They're too busy to look up where the real questions are. That's why we're here. To help guide everyone back from the brink. The religious ones tell you that. That's important, right? But don't make it all about that. Seems like believing too hard is what got everyone here. And here is stupid and smells of horse. Really? What everyone needs is to get everything back to normal and proper and profitable. Sound good to you, all-touched Lady Herald? I'm committed to putting an end to this crisis. Whatever it takes. It's why I'm here, yeah? This is where it gets done, whatever it is. Can't do a bloody thing with everyone pissing themselves. Stupid everyone.
Hm. Eredetivel vörös. Én most mindegyiknek van ilyen lolója és küldetés, vagy minek, mert vörös köd. Ja. Ez veriknek. Még nem voltunk a kiadmocsárban, nem tudom. Bergrit. Kormai. Valahogy apjas mi vagyok ilyen. Éberség a parttól. Ez a természeti bosszak.
How much did you need? Hivatal játék, nem engedett. Na mi a fene van? What can I do for you? I'd like to know more about you, Solus. Why? You're an apostate, yet you risked your freedom to help the Inquisition. Not the wisest course of action when framed that way. I appreciate the work you're doing, Solus. I just wanted to know more about you. I'm sorry. With so much fear in the air. What would you know of me? You said you'd traveled to many different places. This world, or its memory, is reflected in the Fade. Dream in ancient ruins, and you may see a city lost to history. Some of my fondest memories were found in crumbling cities, long picked dry by treasure seekers, the best of the battlefields. Spirits press so tightly on the veil that you can slip across with but a thought. Any place in particular? I dreamt at Ostagar. I witnessed the brutality of the Darkspawn and the valor of the Ferelden warriors. Nem emlékszek rá, hogy tudom Osztagárban. Ferelden light the signal fire, and Logain's infamous betrayal of Kaelin's forces. I've heard the stories. It would be interesting to hear what it was really like. That's just it. In the Fade, I see reflections created by spirits who react to the emotions of the warriors. One moment, I see heroic wardens lighting the fire, and a power-mad villain sneering as he lets King Kaelin fall. The next, I see an army overwhelmed and a veteran commander refusing to let more soldiers die in a lost cause. And you can't tell which is real. It is the Fade. They are all real. Have you always traveled and studied alone? Not at all. I have built many lasting friendships. Spirits of wisdom, possessed of ancient knowledge, happy to share what they had seen. Spirits of purpose helped me search. Even wisps, curious and playful, would point out treasures I might have missed. I don't know of any spirits by those names. They rarely seek this world. When they do, their natures do not often survive exposure to the people they encounter. Wisdom and purpose are too easily twisted to pride and desire. You're saying that you became friends with Pride and Desire demons? They were not demons for me. Meaning? The Fade reflects the minds of the living. If you expect a spirit of wisdom to be a pride demon, it will adapt. And if your mind is free of corrupting influences, if you understand the nature of the spirit, they can be fast friends. You trust these spirits not to possess you the first time you accidentally make a wish? Do you trust your friends not to turn on you? Well, yes, but they're people. Ah, of course. You know what I mean. Are people only people because they are flesh and blood? Is Cassandra defined by her cheekbones and not her faith? Varric by his chest hair and not his wit? Már mindenkivel lehet itt kavarni, de villanyom aurával. You have an interesting
interesting way of looking at the world, Solus. I try. And that isn't quite an answer. I look forward to helping you make new friends. That should be... well, That isn't quite an answer either. We'll talk later. goodbye. Hát, micsoda, az nincs meg a cuccunk hozzá. If you have some... You're back. And in one piece. How are your people holding up? No one's declared me a heretic recently, so I won't complain. Farewell. No, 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 no. Did you need something? They called you the left hand of the divine. That they did? What of it? I could use the left hand of the divine at my side out there. Every agent out in the world is my eyes, my ears, my blade. Wherever my people are, I am also. Coming with you, leaving my post, would blind and bound me. Do you see? What is the point of an Inquisition? Justinia would have started the Inquisition if the Divine Conclave failed to restore peace. She hoped that with enough support, we could challenge the very tenets of the Chantry. She wanted the Chantry to treat the mages fairly. But sometimes I wonder, why stop at mages? The Chantry has committed many injustices. If we're going to change it, why not change the whole thing? It's just a thought. None of this will be possible if we fail. I'm sorry she didn't live to see the Inquisition. So am I. What exactly does the left hand of the divine do? A divine always has enemies, and Justinia had more than most. I protected her. I watched, had an ear to every door. I identified threats, and I dealt with them. Why did Justinia have so many enemies? There were many who felt she was unfit to be divine. She had a past, a worldly life. Unlike many, she wasn't given to the Chantry as a child. She chose it, and somehow that made her unworthy. And because they thought she was unworthy, they wished her harm. It sounds like you did some unscrupulous things as the left hand. Perhaps, but wouldn't you do anything to protect what you love?
We'll talk more later. Cedric said the blankets weren't worth selling. He's giving them to the Inquisition for free. How kind of him. That, and he said people who freeze to death don't spend much coin. Well, he's not wrong. Orlid nem esik jelkép, Inquisition Policartok, pamut bársint kell szereznünk. Thanks for checking anyway. Hát igen, csak egy 8-as szint. Ez mi ez? Ez egy varázsbot. Hát mivel csak egy harcosunk van. Térsz a váratba, a tartózkodó kutatók közül ellenfelek által mind bejelentett bővítető tárgyakkal meg.
I've no beef with the Inquisition, but you will not station here. I have my orders. And mine don't recognize yours. A rogue group cannot simply set up shop in the capital. We're just here for communication. Less men than your merchants' caravans. We'll stay out of your way. See that you do. Barnabus. Vagy Barnabus. Open? Yes, as open as I can be. If you've a need for the well-cut or the sparkling, perhaps I can help. At the very least, we can appear like everything is normal. Yes. Se alatt lehet menni, nem? Ilyen kacatok. Hát... Good morrow, Val Royal. Regard the charlatan. Very happy. And I am the foyer. It's all well and good for you. You have people to fight for you. I do. My grandfather did much to ensure we would weather these hiccups. Hiccups? The Divine's dead and we're at war. You'll be at war. I'll be home. It's coming. Good day to you. You must admit that new leadership would be refreshing. I admit nothing of the sort. Empress Celine is a fine... Leader, and what did You only say such because All's you've well, it navigated seems. our game unscathed. We shall see. What other measure would I use? That is Olay. How's it been? Embrace you. In my arms lies eternity. Inquisition, eh? I'll sell. But if the Chantry censures you, I'm not liable. No offense, but I have to live here, and Val Royal can be... traditional. Nem állok, de ez a termékig ugráltak ott a tekercsen, nem számít. Mennyi pénzünk van nekünk egyáltalán? Hát az pont majdnem elvenni az összesre.
Van 1754-ük. Ugye ez csak tervrajz. De még utána még... Hát ez kétkezes fegyver, ez marból. Ez is karmarkolat. Csak az a baj, nincs sok pénzünk most itt, most elkezdünk itt oroszabban vásárolni. Pleasure. I don't think they knew. Oh my. Our heroes strode the winding road, defiant of the vile. Uncertain calls for home and cause, when met the monster's smile. A man his kin, through blood and sin, a bastard he blew. A rising cut through bone and gut, an awful skyward blue. I think this one is simply not my style. Do we? Abban mellett ott még van egy. Pierre Marie. Van egy érdekes. Well, this has all been a frustrating mess. Templars and Chantry and especially the mages. Just everything. I apologize if you were refused service, but we are now open for business. Especially if you put my wares to use. Nem meg fegyvereket. Ez nincs nála. Közönséges bótvéket. Az ilyen mágus cuccokat árul leginkább.
Hát egy picivel erősebb. I believe that... You are the Herald of Andraste, are you not? I have an invitation for you. McVale Vivian főmágus. Tisztelten meghívlak téged, Bastien, de Gisla herceg kastélyába tartózkodó fogadáson. Üdvözletem, Vivian de Főr. Montis számára főmágus, a császárúval főudvari mágus. I am open to you and yours. I price at a premium for everyone, so don't assume it's because you're with the Inquisition. I expect my customers to know a rarity when they see it, just as I do. Ez is mágus cuccokat árul nagy részt. Illetve kardokhoz. Hát ez például egy kicsit bot vég az egészséget növelni. Konkrétan az erőt, a masszív. A mágiát erősíti. Igen, csak ezek harcosokra való cuccok. Esetben Cassandrának. Kövek voli nemeskor. Mexikó. De elvileg megnéztük. Még az emeleten volt egy kereskedő. Wonderful. You're rather insolent for a servant, aren't you? You're a mage, not my patron. I've no reason to be polite to you. Your patron is my patron, and he tasked you to accompany me. To report should any Templars attack you, not cater for your every whim. You heard? Is this a shop? I maintain a premises wherein customers of a certain affluence entertain the purchase of my ware. So yes, a shop. And his word became all that might be. Very well. What do you have for sale? I have one item available for purchase. It is far too expensive for it merely to be sold. You may gaze upon it and dream of the wealth required to possess it, as have lords and kings. And then you may leave and purchase things from shops more aligned with your station. How do you keep the doors open on a shop with one item? My shop is a destination.
Luminaries of every description journey here to see what is denied to them. Some pay tribute, in the vain hope I will barter. They do not have the will to pay the price. They require a bargain to justify the spend, to ease their conscience. That would defeat the entirety of the purpose. I can't see it. Tell me what it is. If you have to ask, you are not the one to buy it. I need to know if I can use it. And again, the point is missed. If mere use is your concern, you should go elsewhere. The person who claims this will not be known for using it. They will be known because they paid for it. So you sell one very expensive item, and it's worth it? Let me now interrupt the inevitable defense of your thrift. I'm sure you have treasures, and you will have many more. You could parade them from here to Halam Shiral, but none of that would allow you to say you have purchased this. The item is irrelevant. The price is worth it. I don't see why this is special. Anyone can overprice something. To overprice an item, the item must have a known value already. It is then priced over what it is worth. This has only the value I have set. It has never had another. It is not overpriced. It is priced. Tehát magyarán mondva nem árulod mi a lófasztárusz. Nagyon. Ellenben 10.000 pénzbe kerül. Nem tudom, hogy random variálja játék benne, vagy megvan szó, vagy mi van benne. Csak legyen annyi pénzedre. Akkor valami nagy ritkaság van benne. Ilyen egyszer használatos helyszínek. Császári mágus, Viendele fel. Monti Szemar főmágus, egy meghívót küldött. Bastien de Vilsa herceg kastélyába tartanó fogadására. Császári virágtéke segítsége visel az... Nem hasonló volt egy szervát, ugye? Elég tetrasz. Ki tudja, vannak erről csapattársuk, akiket be lehet toborozni. Mi csak egyet találtunk. Lady Lavellen, on behalf of the Inquisition. Hoppá! No, non si ki. What a pleasure to meet you, my lady. Seeing the same faces at every event becomes so tiresome. So you must be a guest of Madame de Fer. Or are you here for Duc Bastien? Are you here on business? I have heard the most curious tales of you. I cannot imagine half of them are true. What have you heard about me? Some say that when the veil opened, Andraste herself delivered you from the Fade. Some of those storytellers may have gotten carried away. But only for the best effect. The Inquisition is a ripe subject for wild tales. Az mi abba, hogy eltakar ez a gallér szád? What a lot of pig shit. Washed up sisters and crazed seekers. No one can take them seriously.
Everyone knows it's just an excuse for a bunch of political outcasts to grab power. The Inquisition is working to restore peace and order to Thedas. Here comes the outsider, restoring peace with an army. We know what your Inquisition truly is. If you were a woman of honor, you'd step outside and answer the charges. My dear Marquis, how unkind of you to use such language in my house to my guests. Te vagy a mágus. You know such rudeness is intolerable. Madame Vivienne, I humbly beg your pardon. You should. Whatever am I going to do with you, my dear? My lady, you're the wounded party in this unfortunate affair. What would you have me do with this foolish, foolish man? I think the Marquis has seen the error of his ways. By the grace of Andraste, you have your life, my dear. Do be more careful with him. I'm delighted you could attend this little gathering. I've so wanted to meet you. Allow me to introduce myself. I am Vivienne, first Enchanter of Montsimard and Enchantress to the Imperial Court. Is that Marquis going to pose a problem? His aunt is the Vicomtesse of Mont de Glace. Not a powerful family, but well respected. And very devout. Alphonse will be disowned for this. It's not the first time he's brought his aunt disgrace, but I'm sure it'll be the last. And after such a public humiliation, I expect he'll run off to the Dales to join the Empress's war effort. Either to make a good end, or to win back a modicum of self-respect. Charmed, Lady Vivienne. Ah, but I didn't invite you to the chateau for pleasantries. With Divine Justinia dead, the Chantry's in shambles. Only the Inquisition might restore sanity and order to our frightened people. As the leader of the last loyal mages of Thedas, I feel it only right that I lend my assistance to your cause. Már mindenkivel lett romantikáz. Eddig meg Cassandra is lehetett, Solászra is rá lehetett nyomni. What exactly can you do for the Inquisition? I am well versed in the politics of the Orlesian Empire. I know every member of the Imperial Court personally. I have all the resources remaining to the Circle at my disposal. And I'm a mage of no small talent. Will that do? What's in this for you? The same thing anyone gets by fighting this chaos. The chance to meet my enemy, to decide my fate. I won't wait quietly for destruction. You say you led the last of the loyal mages. Loyal to whom? To the people of Thedas, of course. We have not forgotten the commandment, as some have, that magic exists to serve man. I support any effort to restore such order. Are you devout? What's your opinion of the Chantry? I was a great admirer of the late Divine Justinia V. The Chantry, at its best, unites the disparate cultures of Thedas and looks after its most vulnerable. Had she lived, Justinia could have accomplished so much. Hát most kifaggatjuk.
Is your interest in the Inquisition Madame de Fer, or is it more personal? Aren't you charming? It's professional, of course. The Inquisition will be happy to have you, Lady Vivian. Great things are beginning, my dear. I can promise you that. Alakul, most már hatan vagyunk. Meg 2 mágus, 2 3 zsivány, 1 harcos. Bár mondhattam volna, hogy nem csatlakozik, azt akkor csak kevésbé gazdálkodunk. Bár kettőbb is már végig egy bejáratott formula volt, akiket vittem, nem tudom. Hiába volt, mit tudom mennyi segítő. Na most visszatesz... Aha. Ugye ezen a részen lehet Cassandrával is kellene beszélni. Vagy Kulem, vagy... Szóval itt van Verik, Szerva, Solas, Deliana. Vivient hova raktad? Josephine. Ja, ő bent van a templomban. Yes? Is there anything I should know? The Lord Seeker's actions are a mystery, but the Templars will aid us. They cannot sit idle while the breach remains. Why would Templars break away from the Chantry? The Order believes the Chantry no longer supports their efforts. Not to the extent they should. But the Templars have served the Chantry for ages. And in that time, they've come to take the Order's services for granted. Templars risk their lives against blood magic, demons, abominations, to feel as if those efforts are dismissed. I may disagree with the Order's actions, but I'm here as proof of that. I sympathize with their frustrations. I'd like to know more about the Templars. If you need insight into what the Order is doing now, I'm afraid I can't offer more than you already know. Anything else, I will answer as best I can. That's all I wanted to know. Thank you. Should you require anything, I'll be here. Elvileg vettünk egy karthoz való nyélet. Bár attól nem hiszem, hogy Cassandrának tudunk csináltatni. Pengéz. Glad there are big, strong men around in case anything happens here in Haven. Now, don't you worry about that sort of thing, girl. Hát ez itt amúgy se tudjuk megmenni egy 7-es szinten, mert még nincsenek, még 6-osok vagyunk. Hát ez miféle? Penge. Ez mikortól számít, hogy...
Ezt éppen meg tudjuk neki csinálni. Azt mindig... csak ez kétkezes, akkor van pajzsot nem használ. Meg varázsló cuccok. Nem tudom, hiába akarnék módosítani rajta, de még úgyse tudja használni. You need something, let me know. Attól függetlenül ja, szóval 11 fém, 4 fém. Csak az értékeire lettem kíváncsi, azt nem írott ki konkrétan. Csak 122-t észre, de most vagy most mik az értékeiért? De most már most ami nyilván erősebb lenni, most mindig craftoljam. Meg amúgy is ez szerencsevadász az dolog, vagyis kívány. Mondja, kígyókövet teszünk bele, akkor sebzését javítsa. Ha csak vasat, akkor is. A fenét ünnepelnek a tűzijátékhoz. Ezzel a sámadását 4%-kal. Mivel vasból úgyis sok van. Onyx meg kábítás. Gond? Hát, 400. Mi, hogy megvágja azt, akkor megkábítja az ellenfelet? Még nem azt gondolom. Támadását javítani. Ha megint azt teszek bele, akkor a kábítás találatot nyomvalizni az. Hát gondolom a kábítás az arra, most hogy megcsapja azt, akkor addig egy pillanatig nem tudod támadni az ellenfél. Elméletben. Legyen különböző, vagy csak 2. Hát úgyis ebből sok van. Kábítók egyetlen fattyúkart. Ezért később módosítani.
Összes szintű mágus, de még neki nincsenek is a pontjai kiosztogatva. Tehát jelenlegi kardjához képest 91 meg 72 mi most nála. Jóval erősebb. Mind a kettőre ugyan, hát csak a páncélütése a régebbi most ami nála van. Emel meg kábítani tudna, de mind a kettőnek ugyan 4 támados. Még a markolatokkal lehet változtatni rajta mindegyiken. Meg rónázni. Ez csak ennyi? A mágusoknál ennyi a nagy választék, amíg az ebben micsodában is nagyobb volt a választék. A legtöbb eddig mondjuk az első részben volt a mágusok közül, hogy most melyik irányba akarod elvinni. Utána kettőből totál. De itt még nagyon be van. Emilyet csinálok belőle, mint egy Star Wars-os hasonlattal élve egy Darth Sidious-t. Egy villám. Ez egy passzív képesség. Itt ez a kettő is. Ez egy a varázsló. Már itt úgy látom, már nincs egy mágust, elvigyük abba az irányba, hogy hílálni tudja a csapattársukat. Ne itt tartunk, nézzük. Hogy mi az, ami nekünk most fontos, mi nem, akkor azt elbizniszel. Hát nekünk most ilyet használunk is. Ja, már ezzel most nálam hiába nézem azért. Ez kétkezes lenne. Itt egy zsivány használhatja. Még gyengébb. Ez csak zsivány cucc.
Ez is kétkezes. Ez is. Ez is fogadjunk kétkezes. Ez van nála. Hát ez kicsit erősebb lenne. Meg amúgy is ez a... Ami nála lévőt, ezt lecseréljen a sutkolóbot, amúgy is a villamos epszíssel mentünk rá. Ez megint picivel erősebb csak. Vagy sebzés. Hát itt eleve gondolom nem nagyon nagy, de lecserélni nem nagyon akarna az ember, de nem sok értelme van szerintem. Én pillanatra megakadt. Master Harry said we weren't to sell Inquisition blades. What Harry doesn't know won't hurt him. Vagy nála vettük meg azokat, amit felszereltünk veriknek. Hát miért néz ki a tünde csukja így? Néz ki, mint egy beduin. Nézzük, mi nem kell nekünk konkrétan. Mind a kettőtől.
Mhm. Um, mitől gyengébb a kunári csatabel, mint a kovács kalap? 89. Meg területi sebzése kisebb, de most mi az oldalsebzés? Arc? Mi az egy kar lenne? Nyolc. Ez konkrétan mi csak harcos, meg zsivány. Gyűrünk van. Mágusok az alól tudsz nincs. All repeat the chant of light. Only the word dispels the darkness upon us. Go in peace, Herald of Andraste. Ah, de nem engedi a jár. It's good you've returned. We heard of your encounter. You heard? My agents in the city sent word ahead, of course. It's a shame the Templars have abandoned their senses, as well as the capital. Én zavartos rajta, hogy mindegyik át majdnem... Jaj, nem szóltam.
We had to do something, and now we have an opportunity. Yes, and we have the opening we need to approach the Templars and the mages. Do we? Lord Seeker Lucius is not the man I remember. True, he has taken the orders somewhere, but to do what? My reports have been very odd. We must look into it. I'm certain not everyone in the Order will support the Lord Seeker. Or the Herald could simply go to meet the mages in Redcliffe instead. You think the Mage Rebellion is more united? It could be 10 times worse. Or you could stop bickering and make a decision. I agree. We shouldn't discount Redcliffe. The mages may be worth the risk. They are powerful, Ambassador, but more desperate than you realize. You think the invitation could be some kind of trap? If some among the rebel mages were responsible for what happened at the Conclave. The same could be said about the Templars. True enough. Right now, I'm not certain we have enough influence to approach the Order safely. Then the Inquisition needs agents in more places. That's something you can help with. In the meantime, we should consider other options. There is one other matter. Several months ago, the Grey Wardens of Ferelden vanished. Nem, szürke kamarások, szürke őrök, nem mindig. But they have also disappeared. Ordinarily, I wouldn't even consider the idea they're involved in all this, but the timing is curious. That does sound odd. I agree. The others have disregarded my suspicion, but I cannot ignore it. 2 days ago, my agents in the hinterlands heard news of a Grey Warden by the name of Blackwall. If you have the opportunity, please seek him out. Perhaps he can put my mind at ease. And if he can't? Then there may be more going on than we thought. Magányos szürke őr keresve, Black volt. Ország elvény. Úgyis arra akartunk menni. Nincs sorra, hogy itt felfele. Az elérhető küldetéseket. I greet you. Do you know who the Grand Clerics will choose as the next Divine? It is a difficult decision. All the obvious candidates perished with Divine Justinia at the Conclave. The Grand Clerics are terrified of the Inquisition. They will not decide soon, and I fear they will not decide wisely. Whoever is chosen needs the Inquisition's support. No one else seems likely to seal the breach. Is there anything I can do to help you or your people? My healers would benefit from more supplies. We have run short of even common goods with so many wounded. If you could deliver this list and the items on it to Quartermaster Thren, she could get us what we need. It may not seem like much, but it would enable my healers to save many lives. Farewell. Make her go with you. Lotus és gyökér, dőts össze gyomnövényeket vérlotus. Az elvileg teljesíthető. Elbújtál. I met an elven mage earlier.
Solus, I believe he was called. I admit I was surprised. I didn't expect to find mages among the Inquisition. Tell me, why were you at the Divine Conclave? The war benefits no one. It must end, and order must be restored. If only the rebels saw things so clearly. Justinia's death has shattered the balance of power in Thedas. If it is not restored quickly, countless lives will be lost. Mages, Templars, innocent people of all kinds now look to the Inquisition to decide their fate. I'll try not to let them down. Failure is a luxury we cannot afford, my dear. For almost 1,000 years, the world believed it was in the hands of the Maker. And now many believe you are the agent of his will. Whatever the truth is, that belief gives you power. Nobody should claim to know the will of the Maker. Not me, and not the Chantry. Perhaps nobody should. But if no one leads the way, many will be left behind in darkness. I've stolen enough of your time, my dear. Don't let me keep you. I have heard rumors of a way to reverse the right of tranquility. Yes, I have heard them as well. Would you wish to have yourself restored? I do not believe that would be wise. The number of demons present might leave me vulnerable to possession. I might also experience feelings of discomfort over events that occurred while I was in this state. I can survive in this fashion. If I were made whole again, I might not. It is a terrible bargain we ask you to make. Mistress Lavelle, do you have a moment? Te szoktál, vagy a másik? Hello? Can I help you with something? I'll speak with you later. Travel safely. If you find anything, please bring it in. Did you need something, Ambassador? Yes. Well, not precisely, but I should like to know if anyone here has treated you unkindly, Herald, for being an elf. Is something happening? Not at the moment. I only wanted to make sure. If we're to convince the world that Andraste's herald is an elf, the Inquisition must give you its utmost support. Stories of wild Dalish elves have grown even more outrageous as people learn of you. How have the rumors gotten worse? I would prefer not to repeat them. Give me something. Stealing children, selling peasants to slavers, burning down villages, using infants for blood magic. Those are the stories about your fellow Dalish. I won't repeat what they've said about you. The humans telling those tales are the first to take a knife to someone with pointed ears. My clans defended ourselves against them more times than I can count. Really? I had no idea. I will do what I can to end this slander, Herald. It may help if I know more about how you and your clan lived.
Jó kérdés. The best part was when the Aravel, our wagons, turned from the plains to the woods. I used to spend weeks exploring the forest. You make it sound idyllic. Haven is so far away from home. You must miss the people of your clan. Mindenkire rá lehet itt nyúlni. If I'd never left home, Josephine, I would never have met you. That would be the greater tragedy. What? Really? There is more to this, Mistress Llewellyn. Whatever comes, your role as Andraste's herald will mark your clan in history. Elves and fame tend to go poorly together. I hope my clan doesn't suffer for it. We can make inquiries as to how they fare if it worries you. Perhaps the Inquisition could lend a hand. Bár nézzük, köszönjük. Lejjel egy ügynöke jelentést tett egy férfira, akit Black Wallnak nevezni magát. Szürke páncélt visel és utoljára a Fereldeni ország elvén látták átutazni. Miután oly sok szürke tűnt el mennyei halála után, ezt Black Wall ki kellene hallgatni. Keresfelelőt ország elvén. Csatalovak kapitánya. Egy makas küldön szót akar váltani be. Lótusz és gyökér. Megbarítja sok sebesült a menégben, zsizsel tisztán, de anyának bizonyos gyógynövények kellenek a benyújtott egy igényt, amely felsorolta minden. Azt szükségtelen összegyűjtötted a növényeket, terén szállásmesternek kell eladnod. Things in this world are finite. What one man gains, another has lost. Those who still... From their brothers and sisters, do harm to their livelihood and to their peace of mind. Excuse me. I've got a message for the Inquisition, but I'm having a hard time getting anyone to talk to me. What's the message? We've got word of some Tevinter mercenaries gathering out on the Storm Coast. My company commander, Iron Bull, offers the information free of charge. If you'd like to see what the Bull's charges can do for the Inquisition, meet us there and watch us work. I look forward to meeting this Iron Bull. We're the best you'll find. Come to the Storm Coast and you can see us in action. Nem egy újabb csapattárs jelöl. Gyógynövény elegy. Hatékony elegy, mely sok sebesült emberkezés alkalma. Jutalom egy hatalompont. That'll help. Sorry.
Konkrétan nem tudom, hogy el kell nekem mennem micsodához. Vasbika néven ismét kunári harcos felajánlotta a zsoldos csapata a bika csata lovai segítségét az Inquisition. A vihar parton kell vele találkozni. Még azon a helyen nem is volt. Én azt állítottam be, most alul. Na jó, van akkor váltás. Most kell nekem meghozni a terepasztalhoz, vagy mi? Megnézzük a nélkület most. Jó kérdés, a viharpart az konkrétan melyik terület? Vagy még az a terület nem nyílt meg. Végül is átmegyünk. Én most ezt ki kell itt választani, most mi a francia megyünk oda. Mert anélkül nem utazhatok el oda. Built for them the golden city, the center of all creation. And for a time you dwelled among them, watched over them, as a gardener watches the earth for the first signs of life. Függetlenül attól, hogy milyen a viszonyok. Would like to know why you need so much death root. Oh, I'll just tell him that, Enchanter. Miért más így lehet elutazni, amúgy nem lehet. Mindig itt el kell itt dönteni, most hova akarok ugrálni. Konkrétan így nem működik. Our best guess that's safe anyway.
Hát mégsem nagyon akart engedni, hogy valamit rosszul kattingottam, nem mindegy. Bónuszt nem tudunk választani. Ha a templomosokat választom, mágusokkal a gyümölcsölet megszűnik. Mi van? Embert a kettőt együtt kibékíteni? Hát amicsoda, akkor hova? Két területen körül valamelyikbe kell lenni. Hát akkor a viharsarokra miért nem tudok elutazni? A viharparton. Ez később lesz elérhető terület, vagy most mi van? De mégse... Ja, jó. Hát ez egy hatosunk van. Kéne Vivient is próbálni. Vegyek egyelőre egy harcosú. Az első inkvizíció.
No, az asztal. Ez kellene nekünk 5 darab pamutbársony. Jelenleg csak egy van belőle. Sok felesleges gatya, jó. Mondjuk ez már szintet léptünk. Akkor már még egy nyelvi unit. Nothing to report, sir. Hát ott van vethet föl. Nem az úgy foglalja inventorinkat, ami. Valamit jelez a térképe. Ez a vérlautusz, meg mit tudom, ez ilyen vizes helyek ennek. Az örvényfé, vagy mi volt onnan. Nothing to report, sir.
Ezt nem tudom én értelmezik helyszíneket megjelölgetni, de... Fényes fejtett írja anyjának szolgálja. Első vények. Valljátok most bátor, fényes fejsze. Tirádia meséjét. A hegyi élet. Kemény telek edzették a népét. Bölcs asszony és békés tanácsadó jó. Vendéglátó szellemeknek mindig áldoz és tanulni hajlandó. A fényes a fejszéje kristályokból kovácsolták a fejét, a tünde kedvese kineveti az egek úrnőjét, legyőzött minden pengést, állított minden kérést, meg még egy ilyen teremtést, Álvarok anyja vele légy. Na, nem mentünk fölödni. They will make this a fight, not us. Line there. Remember how to carry your shields. You're not hiding, you're holding. Otherwise, it's useless. Blackwall? Warden Blackwall? You're not. How do you know my name? Who's... Ah! That's it. Help or get out. We're dealing with these idiots first. Conscripts, here they come! Nem akartam mondom, hogy furcsa. Sorry, bastards. Good work, conscripts. Even if this shouldn't have happened, they could have... Well, thieves are made, not born. Take back what they stole. Go back to your families. You saved yourselves. You're no farmer. Why do you know my name? Who are you? I know your name because I'm an agent of the Inquisition. I'm investigating whether the disappearance of Wardens has anything to do with the murder of the Divine. Maker's balls. The Wardens and the Divine. That can't... No, you're asking so you don't really know. First off, I didn't know they disappeared. But we do that, right? No more blight, job done. Wardens are the first thing forgotten. But one thing I'll tell you, no Warden killed the Divine. Our purpose isn't political. I'm not here to accuse. Not yet. I just need information. I've only found you. Where are the rest? I haven't seen any Wardens for months. I travel alone, recruiting. Not much interest because the Archdemon is a decade dead, and no need to conscript because there's no blight coming. Treaties give Wardens the right to take what we need, who we need. These idiots forced this fight, so I conscripted their victims. They had to do what I said, so I told them to stand. Next time they won't need me. Grey Wardens can inspire, make you better than you think you are. Azt a 7 meg a 800. Why haven't you gone missing like the rest of them? Well, maybe I was going to. Or maybe there's a new directive but a runner got lost or something. My job was to recruit on my own. Plan to stay that way for months. Years.
Do you have any idea where the other wardens could have gone? Maybe they returned to our stronghold at Weishaupt? That's in the Anderfels, a long way north. I don't really know. Can't imagine why they'd all disappear at once, let alone where they disappear to. I wasn't aware Grey Wardens could take whatever they want. It's complicated. If there's a blight, everyone has to help the effort to fight it. The treaties are ancient. Outside of blights, it's as binding as a clever tongue can make it. You're no help. I'm no further ahead than I was. Inquisition. Agent, did you say? Hold a moment. The Divine is dead and the sky is torn. Events like these, thinking we're absent is almost as bad as thinking we're involved. If you're trying to put things right, maybe you need a warden. Maybe you need me. The Inquisition needs all the support it can get. But what can one Grey Warden do? Save the fucking world if pressed. Look, maybe fighting demons from the sky isn't something I'm practiced at. But show me someone who is. And like I said, there are treaties. Maybe this isn't a blight, but it's bloody well a disaster. Some will honor them. Being a warden means something to a lot of people. Warden Blackwall, the Inquisition accepts your offer. Good to hear. We both need to know what's going on. And perhaps I've been keeping to myself for too long. This warden walks with the Inquisition. Jó, szeretle váltjuk egyenlőre. Nekem most már kiegyenlített lesz. Elértével, hát mit tudom. Hát pont ki akarod, én lássam, hogy konkrétan milyen a harci stílus. Van nála pajzsakod ezek szerint. Bár át lehet attól függetlenül gondolom kétkezesre is képezni a parom. Ja, az mind a kettő, akármelyikre megyik, ez... Egy passzív.
Ja, csak hát most konkrétan nem úgy van felfegyverezve. Hát ezt még nem tudom a kezébe előni. De még 3 szinten. Ez se. Nem is mindig egy te ugyanazt, hát Inquisitor kalapja, ez is karpere. Megtalált maga egy tríszes drága kő. Megperzselődött papír, egy bandita teteménynél talált levélnek az ország elvén menekültektől lopott tinta elmosóra, csak néhány mondat maradt kivehető. Meghalhatsz, osztott tetemvény, vagy vissza nyered katonai becsületedet, vagy tehetsz valamit a képességeiddel, amit a fattyú tanított neked. Tölts egy kis időt a fiúkkal, felrendben senki sem fogja tudni, ki vagy te. Nem is olyan rossz. Egy kis csempészet, egy kis pénzbehajtás, majd belejössz. Orlész császárság, igen sok nagy urat és egy talál. Várjúeszban. Projektban. Szó szerint értendő. Nemesi címek rendszer egykor átláthatatlan Oléziában báronék, bajonek.
baronettek és albárók, meg egy hordányi hasonló rangmutatók. Mind saját eredettel és saját tizelált rangsorolási metódussal. Az olész arisztokrácia az ősi és nagy rajongója a versenyképzésnek. Nagy játszmám, néven ismerik őket, igen, az egész nemesség részletemben, akár kedvére való, akár nem. A hírnév és a pártfogó rendszer játéka ez, melyben a lépéseket szó szerint szóbeszéddel teszik, melyben botrány a legfőbb fegyver. A nagy játszmában több vért ontanak ez idáig, mint bármely háborúban, amiben Olézia részt vett. Ezen meggyőződésében szinte minden helybéli uraság megerősített. A címeket illetően Drákon császár eljövetelének minden megváltozott. Ő hozta létre a mai Ólész császárságot, s ő alapította meg a káptalan. Nincs két nála jobban, tisztelnének Óléziában. Várjólexban. Drákon szobja pont oly magasan tonyosul, mint Anderesztéjé. Drákon úgy ítélte meg, hogy a nagy játszma szétszaggatja Óléziát, és ezért eltörött minden nemesi címet. Sajátjén, illetve a nagyúrin és az ónán kívül. Mint megtudtam, jelenvészőn szórakozott elbeszélésekből, ez a rendelkezés Drákon várakozásával szemben nem vetett véget a nagy játszmának. A nagyurak és úrnak ettől kezdve nem hivatalos címeket gyűjtötték, mint például Tassus Clay, szentséges párfogótja, vagy Temesz bajnokának nagybátyja. Ember feje megfárult török, abba pedig kivág ki. Borzongatok bele gondolni, hogy milyen lett a szegény ajtónálanak, aki egyébként el kell sorolni őket a vendégek. Érkeztek óra. Az arisztokrácia egyébként dolgokban is különbözik. Verelendől az ólézek uralkodó joga állításuk szerint egyenesen a teremtőtől származik. Nyoma sincs annak gondolatnak, hogy a hatalmat ki is lehet érdemelni, mint annak sincs, hogy lázadni is lehetne. Ha valaki nem nemes, akkor arra törekszik, hogy azzá váljon. Vagy legalábbis arra, hogy bekerüljön egy nemesi kegyelőbe. Folyton figyelve, hol lehet olyan pártfogóra, aki még jobb helyzetben is van a nagy játszmában. Aztán ott vannak még a maszkok, meg a kozmetikumok. Bizony mondom, hogy ez a végesvégi kutyavérdak óta nem láttam. Ennyi festéket. De ez már egy másik történet. Nézzük csak. Mehetünk arra is.
A vár pengék völgye. We've been searching the region for resources. Commander's orders. Small task given recent troubles, but I've some supplies here you may find useful. Egy holttestén talált levél egyértelműen elmagyarázza nekünk, hogy a fiam háromszor járt körbe koronás szobrot úgy, hogy a jobb kezét szinte súrolja magára követ. És a szellemek meghallgatnak minket. Minden mást elintézett. Egy ezüstöt csúsztatunk a káptalannak, hogy ne égessék el a nagypapa tetemét, hanem a közelbe ássák el. Háromszor megkerültük, kerülni még mindig jobbra fordulva, és a szellemek visszahozzák őt nekünk. Most menj, és ne félj. We've some supplies here. Szabadj pisisa. Each conflict has been hard on the people here. A telep lefoglalás. Fényes fejsze. Tirna. Havarak anyjának csodája. Harmadik ény. Mézes mázos volt. Temt. Irándával. Köke. Hitegette és őt harcosait akarta. Ahogy cserben meglopja a nőt. Ám Tirda. Törzsének kemény volt, és üreg nem elégedett meg, légy úrnőm, kelj át a tengeren velem, és hozd el néperet. Fényes fejsze, Tiranda, haragjában tombol dühöngött, és habozás nélkül tünde kedvesen mellett döntött. Törzsem, neked nem is foglak szabadon, féled inkább a haragom, védd őket halálomig. Kristályhalom. Én csak is van az a Blackwall szürkék őrről. Tudjuk, hogy a szürkék kapitánya lett volt Chevinben. Miután Fornén átvette szürkőség parancsnoki rangját el, hogy ezen kívül visel a bátorság ezüst szárnyát, mely nagyra merészségüket adományozik a szürke őröknek. Magának tettet azonban, amiért Blackwall az ősi ezüst szárnyat megkapta, homály fedi a szürke őrség jórézi titkait. Kitüntetés valószínűleg egy mély utak egyik ólész bejáratának védelmét biztosító hadjáratáért kapta. Nem sokkal az 5. összedelem után a több szürke őr is életét vesztette abban a hadjáratban. És talán még több halott lett volna, ha nincs Blackwall. Forrásaim szerint Blackwall a szürke már több éve egyedül utazik. Mikor legutóbb látták őt,
Csevin erődjében, zsákján 937-ben volt. A vár teljesen elhagyott volt, az őrség teljes összes többi előőrsével együtt. Azt hiszem, a Blackwall épp hogy kíváncsi az eltűnések okára, mint mi vagyunk. Idébe talán megtaláljuk rá választ, Leliana. Vivian, Madame de Lefebvre, a vas lady, mágia veszélyes, hogy a tűz is veszélyes, aki elfeledkezik róla, az megégeti magát. Szorgalmas és tehetség és tudósként Vivian gyorsan halad felfelé. Monsignant már kör ranglét lányán. Amikor teljes jogú mágus lett, úgy döntött, nem csatlakozik az egyik testvériséghez sem. Megdöbbentette kollégáit, de talán csak egy kiszámított mesterkedés volt, mikor jelentkezéses császár udvari mágus címre siker koronázta, csak nem minden testvére kegyeibe akar járni, abban a reményben, hogy őket fogja képviselni a császárnő előtt. Elég fiatalon megválasztották a Montisimádi kör főmágusának ahhoz, hogy botrány legyék belőle. A kör leginkább úgy tekint rá, mint a legravaszabb és legfegyelmezettebb mágusa Oléziában. Kristályharang virágait szépségük és gyorsításuk miatt is kedvelik, halványkék kifinomult kristálycsengettyű formájába. A ragok szinte csilingelnek a szélben. Valójában hallottam egy mesét egy ólészhőtől, aki elrendelte, hogy ültessék tele kristályharanggal az egész kertjét. Ezután felbérelt egy mágust, fehér sudártoronyból bűvölje meg őket, hogy igazából csilingeljenek. Végül beleunta szüntelen csengés bongásba, és ingerőcsében felgyújtott az egész lugasát. Ebből tanuljunk mindannyian. Növények pontosan olyanok, amilyenek. A teremtő megalkotta őket, hogy mi a beavatkozásunk ritkán tesz jót nekik. Valamelyik csillagozott, de... Szürkősége veszelem, hónapokon át útított a földet a nagy királyok hadseregei álltak össze egy végső összeállásra, hogy a napsugarai átöltek a felhőn, melyik a sötét égbolton örvény lettek is. Tartékoztak, megvilágosították az éjfattyak forrongó hordáit. Élükön a vezérdémon. Akkor történt, mikor a bátorság kudarcot vallani látszott. Minden elnyert a halál és a kétségbeesés. Ekkor jönnek a szürke őrök. Jöttek. Csapkodó szárnyakon érkeztek amúgy, melyek úgy dübörögtek, akár a harci dobok. Megáll az emberek seregei előtt. Szürke őrök vicsorogva, félelem nélkül töltek előre mindig az emberek és a betolakodó éjfattyak között. Saját testüket tartották pajzsként érjön eléjük egészen addig, míg a vezérdémon meg nem halt, és az utolsó éjfattyú is porba nem hullott. Porba nem vetrengett. Akkor sem jutalmat, sem ismerés nem várva az áldozatokért. A szürkőrök távoztak, mikor a felhők elvonultak. A nap pedig ráragyogott a vasszerelem előtti veszelem pusztít a földre. A nagy királyok tudták, hogy ők az egyetlen ember sem veszítettek, hogy egyikük sem oltották vérét. Ez a mese nem szól, nem is olyan csatáról sem. A
amit a szürke őrség vívott meg, mégis mindenkiben benne van. Mindig megvédték minket az éjfattyaktól. Veszteséget szenvedtek el, hogy nekünk ne kelljen. Egy szürke őrségről szóló legenda átírata. A Penti mesét széles körben mesélik, bár tárgya területenként eltérő lehet. A szabad gyepükön nagy királyok használják a saját város államaiban a járatos címzéseket. Felleretelemben a szürke őrség beépült a seregét, néha csak két személlyel helyettesítik a nemzeti hősök képviselőivel, akik Denerékben harcoltak a vezérdémon ellen és legyőzték őt az 5. veszedelemben. A csapkodó szárnyak hivatalos hozása a griffekre, melyek hátán Souls beszéd szerint a szürkőrök csatába repültek. Bár a griffek már legutóbbi veszelemben kihaltak, még mindig számos történelmi megjelennek. Néha metaforonként szolgálnak a szürkőrök rendíthetetlen bátorságára, de használják a lelkes hallgatóság szórakoztatására is. Nem tudom, melyiket kell megvenni. De még mindig állítása szerint valami megy. Már még mindig csillagos. Innen kibaszottól egyen se látok. Nem értelmezem. Ezért ugrálgatok, mint egy hülye gyerek. Akar feljebb menni. Valami sok ellenfeletje lesz. Galóc. Galóc egy egész gomba telepet jelent, melynek a föld alatti barlangokba tört mély jutott számos területén. Begyűjtési rendkívül veszélyes feladat, mivel a mélyutak gyakorta elepik az éjfattyak. Éppen ezért több kereskedők legtöbbször
kasz nélküli bérenceket küldenek erre a munkára. És csak elenyésző töredéket fizetnek ki nekik abból, amit a gomb eladásával keresnek. Legismertebb fajták, melyek előfordulnak a gyógyfűkereskedésben, a penészgomba, a vámpírgomba és a kőgomba, melyeket kivétel nélkül magukba szívják az éjfattyák fertőző, és bár nem adják át ekort, ez a tulajdonképpen mégis igen mérgezővé teszik őket. Az éggalócát csak tapasztalt gyógyfüvesek javasolt kezelni. Soha nem szabad megfelelő tisztítás és előkészítés nélkül felhasználni. Gondtalan fogyasztás elmezavar súlyos alhasi görcsöket, halált okozhat. Milyen teremtmény? Valamit érzékel a játék, de én... Jön felé. Pedig ez elvileg a lovasz környékén volt a sárkány-szik. Üskés toronypajzs.
térétől. Hívó. Valami hátul közlekedik pirosan, nem tudom mi. Egy medve. Így, de nem tudok felmenni. Parancsok. Levél egy országelvi banditánál az őrjárat rendszeressége nem képezi alkutárgyát. Bármilyen sebesültő jár összecsapás után, jelöljétek meg a helyet és vonuljatok vissza a villába. Küzdőképes állapotban kell maradnunk. Szükséges végrehajtó erőket működtessünk és távol tartsuk a menekültek környékén. Afner erdeje. Megerősítés mágus tanasz. Maximális életerő.
Ja, az nincs megkötve, vagy kinek. Goodbye! Megvadász láncfél. Fejlettebb pengő. Hát igen, csak 900 szintet tudom használni. Még valami van a kapcsolatok között. Mennyasszony véri fióla.
Ajjaj. 2 miti mackó van előttünk. This would work for a camp. Valami villogott pedig. Nothing to report, sir. So many people dispossessed. Another generation that learns to live in fear of magic. A páncél átütésre immunis.
Medvekon. Mi? Várj. Mik vannak? Valamiért küzdőállásba, hát nem tudom mi. Szóval ilyen tudom letenni a jelet. Fényes felsze, írda. A avarat anyjának szagája, 8. ennyi. Körbarát fényes fejsze, írda. Az avarok törzsfölje bölcsességeit. Démonok és emberek legyőzője. Aztán Tirda Hedrihez fordult lányának. Apjához távozni készült. Endrír hozzájárt az útjához, miután helyrehozta a rosszat, törzsfőről hagyta a gyermekét, és bőt szavait
Avaroknak adta, elindult az ég felé, tünde kedvese felé, ollószányon feledé. Szívünk egy lesz most már mindig. Megyek visszafele. Az orvosok... Hogy ezt már megcsináltam. Omárések az elvém, orvosok erődje. Így gyorsabb. Nothing to report, sir. Hát ez meg itt jön valami. Nagy medvek a... Mit kellett felmenni?
De most is olyan furcsa. Mindig egy olyan rossz helyen van az egyikben. Az furcsa. De itt stimmelne, de itt nem. Ez nem a jó helyen lenne. De eleve... Egy-két... Ennek a pontnak nem itt kéne lenni. Akkor is.
Szibás. Ez alakzat jó, de az még... De ez a kibaszott pontnak nem ott kéne lenni. Van a baj van a játékkal. Hiába nézem ki a netről a... De nem ugyanaz az alakzat van, hogy mit tudom, valami probléma a játék. Most tiszta, hogy el is tudtuk, mert... Nincs lényegtelen, itt vagy ott csinálom. Itt vannak, elvont az egyik csúsz. Hol lenni. Hogy teszel már olyan pontokat is, ami nem kell bele. Hogy megzavarja. Mondjuk ezt. Aha, raknak már bele, hogy tévedésként volt, és ami nem szerepel az... Csillagkép Draconis. Köznyelvénéken őssárkány. Draconis a csillagképét még egy repülő sárkányként ábrázolják. Nemrég megkérdezték, hogy ugyanígy volt az ősi birodalomban is. A legtöbb települi sárkány ábrázol ezt az ősi istenek tartották fenn. Hát miért nem szentelnének egy csillagképet a közönségeseknek? Mikor bizonyos sárkányokat olyanok, ami nagybecsben tartottak, ez elmélet a régi rajzokkal indították el, melyeket megjelenésükkel sokkal kígyószerűnek mutatták. A Draconis talán egy tengeri állatot, vagy egy ismeretlen 8. ősi istent ábrázoltak, melyeket töröltek a történelmi feljegyzések. Azt hiszem, hogy felfedtek egy barlang bejáratát.
Fedez fel a barlang. Nothing to report, sir. I do have to admire you for your poise. Yes, I imagine you do. And I look forward to the day when that veneer crumbles. Na. Mi a... Nothing to report, sir.
Várjál. Intézésheted. Nothing to report, sir. Mondja közben. Ki vagyok elnöki csapatgazda. Nyapjas bivaj elszökött, mert ijesztetik a démonok. És utoljára szurdokban látták.
Engine shield. Felfedezem, megégettek. Három pirosot jelölt. Na jó, akkor várják, küldetésmód. Visszajövő. Ahol a gyapjas ma. Gyere vissza. Magyarán kísérjen vissza. Pásztor vagyok én, vagy mi? Ornanán szordok.
Ja, itt vannak a mit tudom, ezért. Gyere kislány, gyere. You know, Cassandra, you really ought to have armor with gilding. Or dragon scales. Preferably both. Would that not be impractical? It would be dramatic, my dear. Half the value of armor is intimidation. I prefer the half that keeps blades out of my innards, personally. Ja. Pieni akartam. Nothing to report, sir. Erre nem akarsz jönni? Akkor menjünk el. Haza kísérlek, azt annyi. Mondd meg a gazdának, hogy egy gyapjas bíbolja biztonságban. Thank you. I appreciate you finding her, and I'll see to it that this never happens again. Nothing to report, sir.
Beállítjuk. Palackok a polcra. Tereptárgyak országjelni. Magaik a bukás. 12. Tájegységek ország. Ja.